Évekkel ezelőtt egy Feldmár könyvben olvastam egy hasonló mondatot, ami így hangzott. Mikor, ha nem most? Aztán valamikor évekkel később olyan mélyen is visszavonhatatlanul megérintett és elgondolkodtatott ez az egyszerű kérdés, hogy megváltoztatta az életem. A létezés különféle területein tettem fel újra és újra magamnak a kérdést. Például akkor, amikor féltem változtatni, meglépni valamit, vagy kipróbálni valami újat. Átértékelni és elengedni azokat a dolgokat, amiket szükségszerű. Merni, jobban szeretni magamat és másokat. Őszintébbnek és bátrabbnak lenni. Önmagamnak lenni. Mikor, ha nem most? Itt vagyok Angliában, Bristol városában, amin épp csak átutazok, ugyanis innen megy majd tovább a buszom Exeterbe. És ha már úgyis itt vagyok, gondoltam egy kicsit körbenézek ezen a településen. Van itt régiség, meg kézműves vásárok. Ételudvar, kinek kedve szerint mindenféle étellel. Folyó, rajta hajóval és régi meg új épületekkel a partján. Nagy füves park, a szélén gyönyörű és hatalmas platánfákkal. Itt pedig éppen egy különös társaság fotózkodik. Szép idő van, nagy a nyüzsgés, és sok-sok ember mindenfelé. Aztán a nagy melegben, meg a sok sétálásban nem éppen az egészséges ételek oltárán megkóstoltam ezt a vegán fagyit. Majd átsuhantam a hídon, és itt is van a helyi katedrális. Szerintem gyönyörű szép, de sajnos a felújítás miatt nem lehetett bemenni. Ez itt a Bristoli Városi Tanács épülete. El is jött az ideje visszafelé indulni, mert hamarosan jön a busz, amivel majd tovább megyek. Így hát végig sietek a hangulatos épületek mellett a kisebb-nagyobb utcákon, keresztül sok-sok ember között. Aztán végig a folyó partján. De azért a nagy rohanásban örömködni és hálásnak lenni is jut időm azért, hogy itt lehetek. Íme a Szent Péter templom és a gyönyörű kertje, amin most szintén csak átrohanok. A templom mögött itt ez a szökőkút, és innen már futok a buszra. Kora este meg is érkeztem Exeterbe, ahonnan egy másik busszal mentem a célomhoz, Exmouthba. A busz órákat késett, de végül késő este megérkeztem. A házigazdák almalével és mindenféle helyi prospektusokkal vártak meg, persze hatalmas nyitottsággal és vendégszeretettel. Nekik is és nekem is ez az első ilyen alkalom, amikor valaki rám bízza a házát és a szőrös kis állat családtagjait. Ő itt Gibson cica, aki miután megérkeztem 2 napig ki sem bújt a kanapé mögül, amikor a házban voltam. Aztán egyszer csak meggondolta magát, és onnantól megismerhettem a világ egyik legaranyosabb, legokosabb és kedvesebb cicáját. Az ottlétem alatt szinte minden percet velem töltött, és mindig nagyon figyelt, szinte már éppen csak meg nem szólalt. Bújásból és szeretetből bőven kijutott.
Csak egyetlen alkalommal fordult elő, hogy amolyan cicásan, finoman megharapott. Azt hiszem, kijelenthetem, hogy minden együtt töltött idő szeretetben és békében telt. Mivel ki tudta nyitni az ajtót, reggelente ő ébresztett. És ha már az ajtó nyitva volt, akkor jöttek a kutyusok is. Ők itt Henry és Emma. Rengeteget játszottunk, vagy csak pihentünk a kertben, főleg amikor szépen és melegen sütött a nap. És persze naponta többször sétáltunk, hosszabb és rövidebb távokat, mert minden útvonal érdekes új szagokat és ingereket rejt magában a kutyusok számára, melyekre szükségük van. Rengeteget tanultam tőlük magamról és arról, hogy az én tudatállapotom miként van hatással más lények viselkedésére. Azt hiszem, hogy egy újabb szinten sikerült megértenem azt, hogy nem csak én reagálok a külvilágra, de a világ is reagál rám. Mind hatással vagyunk egymásra. Ha szabadon áramló, tiszta, fókuszált a figyelmem, akkor nem csak nekem, de az állatoknak is minden egyértelmű, és együtt tudunk működni könnyedén. Ha zavarosak, szétszórtak, csapongóak a gondolataim, akkor nem kapcsolódok teljesen a lényemhez, és akkor a kutyák is zavarosak, kontrollálatlanok lesznek. Micsoda hatalmas tanítás ez! Exmouthnak van egy szerintem közepesen szép, homokos tengerpartja is. És habár nagyon kellemes az idő, azért számomra a fürdéshez a jéghideg óceánban már hideg van. De nem lepődök meg, hiszen láttam én már Angliában decemberben is napozni és úszni embereket. A kicsit hűvös homokban mezitláb sétálni is hatalmas élmény volt számomra, és maximálisan kielégítő. Ennek a partszakasznak a végén itt ez a gyönyörű vörös színű kőfal. A homokban a víz által a partra mosott hínárok, kagylók, kövek és tengeri füvek sokasága. Itt ezen a parton most tényleg nagyon zajlik az élet. Ha felmegyünk ezeken a kis ösvényeken, akkor egy túraútvonalhoz érkezünk. Szinte egész Anglia tengerpartját körbeölelik az ehhez hasonló vagy néhol lélegzet elállítóan szép gyalogos túraútvonalak. A bakancslistám élén szerepel, hogy egyszer végigjárjam őket. Néhány szakaszon már volt szerencsém gyalogolni az elmúlt évek során, és hát a táj valami leírhatatlan. A sziklák, a hegyek, az óceán, rengeteg vadvirág, sok-sok madár. Néhol az előbb látott mezőkön is át kell gyalogolni, ami szintén csodaszép. Főleg akkor különleges, amikor egy virágos mezőről egyszer csak az ember a hatalmas kék víz partjára érkezik. Ezekből, amikről az előbb beszéltem, itt most pont nincs túl sok, de attól még rengeteg felfedezni való gyönyörűség található itt is. Például ezek a vörös sziklák és a vad, erőteljesen a hegyeknek csapódó hullámok, amik folyamatosan mossák és omlasztják Anglia partjait.
És ahol tegnap még óceán volt, másnap az Apály következtében homokos part van. Ezt a jelenséget a nap és a hold vonzása befolyásolja. A dagály és az Apály között átlagosan 6 óra és 12 perc telik el. Így egy évben állítólag kb. 710 dagály van. Az Apály és a dagály váltakozása teljesen átalakítja a partokat és a tájat. Sőt, akár még veszélyes is lehet, mert szinte percek alatt képes elönteni a víz a korábban még gyönyörű, száraz és homokos partot. A Föld különböző pontjain más-más mértékeket ölthet az árapály jelenség a vízszint változásaiban. Valahol csak pár centiméter, míg máshol közel a 15 métert is elérheti. Én nagyon élveztem a mezitlábazást a homokban, köveken, sziklákon, kavicsokon, és hát tényleg minden annyira szép és különleges. Én itt végig gyalogoltam ezen a csodaszép szakaszon az óceán mellett a következő strandig, de visszajönni már nem tudtam ugyanitt, mert mindent elárasztott a víz. Így fent a magasban kis tengerparti ösvényeken tettem meg a visszafelé utat. Először ezek mellett a luxus mobilházak mellett haladtam el. Aztán mezők és bozótosok követték egymást, és miközben ment le a nap, egyre több vadállat bukkant elő. Elsősorban főleg nyuszik mindenfelé, amerre csak néztem. Annyira cukik, hogy órákig tudnám őket figyelni. Viszont a kutyák miatt már nagyon sietnem kell visszafelé. Egészen elképesztő a táj, varázslatosak a színek és a naplemente fényei. A tengerparton kívül vannak még itt gyönyörű fák is és picike erdős részek. Angliának sajnos már nem igazán vannak hatalmas erdőségei, mert a vikingek korában kivágták a fák jelentős részét, és hát az ipari forradalom sem tett jót a természetnek. De úgy látom, hogy jelenleg óvják és becsülik a gyönyörű, hatalmas öreg fákat. És amíg sétálunk egyet a városban és a környező zöld részeken, addig mesélek nektek. Exmouth tulajdonképpen Anglia egyik legrégebbi nyaralóvárosa. A 18. század óta kedvelt hely a turisták körében, amikor is főleg azok a jómódú emberek jöttek ide, akik gyógyulni szerettek volna valamilyen betegségből és az egészségüket helyreállítani. Egyébként jelenleg ez Devon megye 5. legnépesebb városa. Szerintem főleg családok és nyugalomra vágyók számára ideális választás. Egészen hosszú, több kilométeres homokos tengerpartja van, ami mellett közvetlenül halad egy bicikliút is. De lehet még itt szörfözni, sétálni, nagyokat kirándulni, ugyanis innen indul a Jurassic Coast, ami egy csodálatos túraútvonal Anglia partjainál. Vannak itt kisebb parkocskák, amikben lehet sétálgatni vagy kutyákat sétáltatni. Rengeteg a gyönyörű, szép, hatalmas fa. És ha bemegyünk picit mélyebben az erdőbe, egészen dzsungeles a hangulat ezzel a gazdag, dús ajnövényzettel, báfrányokkal.
Most pedig mesélek nektek arról, hogy is kerültem ide és miért vagyok itt. Ha láttátok a korábbi videóimat, akkor talán tudjátok, hogy mostanában igyekszem felfedezni az olcsó utazás különféle lehetőségeit. Az előző videósorozatban többek között az olcsó lakóautóbérlés és a lakóautós élet velejáróit osztottam meg veletek. A legújabb dolog pedig, amit most kipróbálok, az úgynevezett house sitting. Vagyis az olcsó utazás egy olyan módja, amikor valakinek a házára és esetleg még az állataira is vigyázol, amíg ő távol van, mert éppen nyaral vagy bármi másokból kifolyólag. Az időintervallum terjedhet pár naptól egészen több hónapig. Szerintem ez egy olyan win-win helyzet, mert nagyon szuper dolog, hogy valaki gondoskodik az ember társállatairól és otthonáról, amíg ő távol van. A szitternek pedig egy remek lehetőség az olcsó nyaralásra, új helyek és kultúrák felfedezésére, vagy arra, hogy bepillantsunk kicsit mások életébe és életkörülményeibe. Ha pedig valaki tényleg szereti az állatokat, akkor még az is egy nagy plusz. Több alkalmazás is van, ami lehetőséget teremt az efféle vagy hasonló utazásra. Mindegyik fizetős, de ha kiszámoljuk, mennyibe kerülne például egy hét Angliában vagy bárhol, ha szállást kéne bérelni, akkor 1-2 nap alatt bőven visszajön a regisztráció ára. Egy hasonló kaland során számolni kell azzal, hogy az ember helyhez kötött és vannak kötelességei. Eltetni és szeretgetni az állatokat, illetve ha kutyákról van szó, akkor napi többször sétáltatni. Mivel leellenőrzik a regisztrált tagok valódiságát és személyazonosságát, így mondhatni, hogy mindkét irányba biztonságosnak nevezhető a dolog. Szerintem ez egy fantasztikus módja, hogy a világot megismerje az ember, és egy nagy plusz számomra, hogy szeretem az állatokat, és örülök, amikor a társaságukban lehetek, és ha bár szívesen vagyok mozgásban, és utazok egyik helyről a másikra, jól esik néha megpihenni, és több időt tölteni egy-egy helyen. Ahogy már említettem, a mindennapok része a napi 3 alkalommal történő séta, a sok-sok játék és simogatás. Akárcsak nekik, nekem is jól esik a közelség és a szeretgetés. Az állatokkal valahogy annyival könnyebb és egyértelműbb, mint az emberekkel. Elgondolkodtató, hogy vajon miért. Ez a 2 kutyus napi 2 alkalommal eszik. Egyfajta zöldséges tápot kapnak, és hozzá barna rést, amit minden nap főzök nekik. Minden egyes nap reggel és este is ugyanez a menü. Feladatok még a ház körül, kutyaka kiszedés az udvaron, macska alom takarítás, és továbbra is végtelen mennyiségű szeretgetés. Az egyik kedvenc pillanatom Gibson cicával, amikor az egyik hátsó lábát kinyújtja és végig simítja vele a lábamat. Próbáltatok már a csupasz talpatokkal állatokat simogatni? Hasonlóan kellemes érzés, mintha ugyanezt az ember a tenyereivel tenné. Mégis más, hiszen alapvetően a lábainkat nem szoktuk ilyesmire használni. Általában el vannak zárva egy zokniba, cipőbe vagy papucsba. Pedig szerintem fontos és jó dolog lenne, hogyha gyakrabban tudnánk érintkezni és fizikai kontaktusba kerülni a külvilággal. A talpaink által is. Mivel Angliában hasonló áron, de gyakran inkább olcsóbban lehet élelmiszert vásárolni, mint Magyarországon, elmondhatom, hogy mindig finom ételeket ettem. Sőt, egy alkalommal még voltam olyan bátor is, hogy kipróbáltam a kerti gázzal működő grillezőt. Egy picit odaégtek a zöldségek, de minden nagyon finom volt, és az egész egy szuper élmény volt számomra.
Amikor el akartam menni egy-egy teljes napra valahová, akkor erre is volt lehetőségem, mert már előre le volt szervezve az egyik szomszéddal, hogy beugrik helyettem. Megeteti és megsétáltatja az állatokat. Gondoltam, elbuszozok Exeterbe kicsit felfedezni azt a várost is. Ez a pinduri magasra helyezett tábla az oszlopon jelzi, hogy ez egy buszmegálló. Végül is eljutottam Exeterbe, és most itt sétálok az utcáin. De bevallom, hogy indulás előtt elég nehezen találtam meg a buszmegállót, és a bizonyosságban az sem segített, hogy nem volt kiírva a menetrend sehol, a neten, amit találtam, az meg a gyakorlatban nem úgy volt. Szóval több mint egy óráig vártam a buszt, amiről nem tudtam, mikor érkezik, és hogy tényleg megáll-e majd ott, annál az oszlopnál, ahol vártam. Aztán az egyetlen bizonyosságot az adta számomra, hogy más emberek is elkezdtek ott várakozni. És aztán végre megérkezett a busz, így eljuthattam ebbe a hangulatos kis városkába. Nagyon jó volt itt sétálgatni, és egy kicsit nosztalgiáztam az egyfontos boltokban és a helyi cseritikben, amik amolyan turkálószerűségek, ahol a ruhán kívül könyvek, bútorok és egyéb használati tárgyak is fellelhetőek. A bevételt pedig valamilyen jótékony célra fordítják, vagy szervezeteknek adják. Nekem ez a rész tetszik leginkább, amit most ti is láttok, és gyönyörű szép a naplemente. Ez az utolsó közös reggel ezekkel a csodálatos lényekkel. Nagyon-nagyon megszerettem őket, és némileg fáj az elválás, hiányozni fognak. De tudom, hogy megvan a saját életük és családjuk, akik már biztos nagyon várják, hogy újra együtt lehessenek. Így hát búcsút veszek, rengeteg élménnyel és tapasztalattal gazdagodva. Végtelen hálával és szeretettel minden porcikámban tovább indulok az utamra. Hogy hová, azt a következő videóban megtudjátok. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel, és köszönöm, hogy velem tartottatok. Legyenek örömteli napjaitok, és találkozunk hétfőn.